térés lehetőségét, vagy ez ugye kiutasítással jár. A kiutasítás az ugye magával vonhatja azt, hogy 1-5 évig terjedően utána az a személy nem léphet újra Magyarország területére. Tehát azt gondoljuk, hogy ezt mindenképpen korrigálni kellene. A 60. pontnál egyetértek az előttem felszólalóval, semmi nem indokolja azt, hogy megemeljük az őrizetet, sem a migrációs trendek, sem a statisztikák nem indokolják. Ráadásul menedékkérők esetében úgy gondoljuk, hogy kimondottan ellenkezik, illetve ellentétes az Emberi Jogok Európai Egyezményének 5. cikkeivel, ami kimondja, hogy csak akkor lehet őrizetben tartani valakit, hogyha az intézkedés van folyamatban kiutasítás céljából. Miután menedékkérők esetében nem lehet folyamatban kiutasítás az eljárás lezártáig, ezért a menedékkérők őrizete az jogellenes a nemzetközi jogszabályok szerint is. Azon kívül szeretném megemlíteni, hogy az EU tagállamokban is átlagban sokkal rövidebb az idegenrendészeti őrizet maximális időtartama. Franciaországban 32 nap, Portugáliában 2 hónap, de még egyébként a legszigorúbb Ausztriában is csak maximum 10 hónapig lehet fogva tartani valakit. Ezen kívül számítások bizonyítják azt, hogy az idegenrendészeti őrizet rendkívül költséges. A számítások szerint az idegenrendészeti fogdák kb. 90%-ában annyi a fogdán dolgozó személyzet, mint a, vagy sokszor meghaladja a számukat, mint a maga, tehát a fogvatartottak száma. Azt gondoljuk, hogy ez semmiképpen nem egy költséghatékony megoldás, és ahogy mondtam, úgy gondoljuk, hogy ez még nemzetközi jogszabályokban is ütközik. Ezen kívül az Európai Unió alapjogi ügynöksége 2010. szeptemberében áttekintette a tagállamok őrizetben tartási gyakorlatát, és arra a következtetésre jutott, hogy ennek az őrizetnek a lehető legrövidebbnek kell lennie, ezt 6 hónapban maximalizálta, és azt mondta, hogy vagy kimondták, hogy ennél hosszabb, idézem, csak nagyon különleges esetben lehet a fogvatartás, így az LMP azt javasolja, hogy maradjon meg a maximális 6 hónapos őrizet. Azt gondoljuk, hogy ha egyébként 6 hónap alatt nem lehet, hiszen ez egy kiutasítást előkészítő intézkedés, hogyha 6 hónap alatt nem lehet egy kiutasítást foganatosítani, akkor valószínűleg 1 év alatt sem. Végül csak szeretnék arra rávilágítani, hogy egyébként az idegenrendészeti őrizetben levők túlnyomó többsége semmilyen bűncselekményt nem követett el, mégis börtön, illetve fegyház körülmények között tartják őket fogva, legrosszabb esetben is akkor, hogyha egy szabásértést követtek el. Képzeljük el azt az esetet, amit már korábban említettem, hogy mondjuk gyorshajtásért bármelyikünket, bármelyik képviselőt 1 hónapra rács mögé zárnak, már pedig ez az idegenrendészeti őrizet, ez a legkomolyabb fegyház és börtön körülményeket jelenti ma Magyarországon. Köszönöm. Nem látok több jelentkezőt, a vita első szakaszát lezárom, megnyitom a második szakaszt, az ajánlás 69-től 93-ig terjedő pontjaira, valamint a 96. pontra. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni 6 perces időkeretben? Valaki esetleg 2 perces időkeretben? Hogyha egyik sem, akkor ebben az esetben lezárom a részletes vita második szakaszát és az egész vitát is. Kérdezem, vita lezártát követően adom meg a szót természetesen államtitkár úrnak, Kontrát Károly államtitkár úr, kormány részéről parancsoljon. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés! A lefolytatott két részletben lefolytatott általános vita, valamint a benyújtott módosító indítványok száma, és itt a részletes vitában elhangzott indokolások alapján abban bízom, hogy egy olyan törvényt fogad el majd a parlament, amely megfelel azoknak a céloknak, amelyeket a benyújtó a benyújtás érdekében megfogalmazott, és én arra kérem a tisztelt országgyűlést, hogy a kormány által támogatott módosító javaslatokat támogassák majd a szavazásnál, illetőleg a záró szavazásnál támogassák a javaslatot. Köszönöm szépen!
Köszönöm szépen. Várhatóan következő ülésünkön döntünk a módosító javaslatokról. Tisztelt országgyűlés, soron következik a jogalkotásról szóló törvényjavaslat részletes vitája. Az előterjesztés T/1381-es számon, a bizottságok együttes ajánlását T/1381/49-es számon kapták készhez. Indítványozom, hogy a részletes vitát két szakaszban folytassa el az országgyűlés, de Bárándi Gergely jelezte, hogy normál szót fog majd kérni. Rendben, felkérem jegyző urat, ismertesse az általam javasolt vitaegységeket. Tisztelt országgyűlés! Az elnöki javaslat a következő. Az első szakaszt az ajánlás 1-től 34-ig, 44, 60, 61, 62, 64, 65, 70, valamint 72-től 77-ig terjedő pontjai és 79-80 pontok képezik. Ezek a jogalkotás általános követelményrendszerét módosítják. A második szakaszban kerül sor az ajánlás 35-től 59-ig terjedő pontjainak, továbbá a 63., 66., 67., 68., 69., 71. és 78. pontjának megvitatására. Ezek a jogalkotási eljárás menetét módosítják az előkészítéstől a közzétételig. Tisztelt országgyűlés, az elnöki javaslat a következő, ezt meghallgattuk jegyző úrtól. Megkérdezem az országgyűlést, hogy elfogadják-e a javaslatot, kérem szavazzanak kész felemeléssel. Köszönöm szépen, látható többség az indítványt elfogadta az országgyűlés. Megnyitom a részletes vita első szakaszát, az ajánlás 1-től 34-ig, 44, 60, 61, 62, 64, 65, 70-edik, valamint 72-től 77-ig terjedő pontjaira, és 79 és 80-as pontjára. Kérdezem, hogy ki kíván felszólalni, Bárándi Gergely képviselő úr, MSZP. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt államtitkár úr. Elsősorban szeretném azt jelezni, hogy a képviselőtársammal 22 módosító javaslatot nyújtottunk be, amelynek a többsége szövegpontosításra irányul, illetve a javaslat egyértelműbbé, jobbátételére. Először is szeretném megköszönni a kormány jelenlévő képviselőjének, hogy egyes általunk előterjesztett módosító javaslatot a kormány támogat. Amihez viszont bővebben kívánnék hozzászólni, az az ajánlási pontok közül a 15. és a 8., legalábbis ebben a vitaszakaszban. A gyakorlatilag két, mondhatjuk úgy, ugyanolyan módosító javaslatról van szó. A 15. ajánlási pont alatt szereplőt Ipkovics György képviselőtársammal közösen terjesztettük elő. Ez úgy hangzik, hogy egy új második bekezdéssel egészül neki a törvényjavaslatnak a 8. paragrafusa, amely szerint a jogszabály, más jogszabály, jogszabályi rendelkezését csak akkor módosíthatja, ha a módosító jogszabály és a módosuló jogszabály rendelkezés tárgya közötti tartalmi összefüggés áll fenn. Gyakorlatilag ugyanezt javasolja Schiffer András és Szilágyi Péter a 8. ajánlási pontban, ugyan más helyen egy 5. bekezdéssel javasolja kiegészíteni a 2. paragrafust. Ez arról szól, hogy a jogszabály más jogszabály csak akkor módosíthat, vagy helyezhet hatályon kívül, ha a módosító és a módosuló jogszabály tárgya között szoros tartalmi összefüggés áll fenn. Tisztelt országgyűlés, ez mind a kettő javaslat gyakorlatilag a saláta törvények benyújthatóságának a kiküszöbölését tűzi ki célul. Nagyon gyakran találkozunk ilyennel, és az volt eddig legalábbis a tapasztalat, hogy éppen kormánypárti képviselők vetették a szemünkre az elmúlt 4, illetve 8 évben azt, hogy tárgyát tekintve össze nem tartozó törvénymódosító javaslatokat nyújtunk be. Én azt gondolom, hogy a túlnyomó többség a kritikáknak alaptalan volt, de volt olyan, amelyik alapos volt, és én magam is úgy gondolom, hogy erre a jövőben jobban oda kéne figyelni, olyannyira, hogy a törvénynek ezt a tilalmat ki kell, hogy mondja. Ki kell, hogy mondja a jóhiszeműen előterjesztett, idézőjelbe téve saláta törvények esetén is, de még fontosabb azoknál a javaslatoknál, amelyet, hadd fogalmazzak így, rossz hiszeműen terjesztenek elő. Ugyanis nem ritkán fordul elő az, és ezt ebben a ciklusban is sikerült megtapasztalnunk, hogy a záró rendelkezések között rejtettek el olyan jogszabályokat,
amelyek egészen más tárgykört szabályoztak, mint ami az előterjesztésnek a tárgya volt, és viszont nagyon fontos rendelkezéseket jelentettek. Tehát az előterjesztő elrejti ezeket a jogszabályokat a más tárgyú törvényjavaslatok zárórendelkezései között, és így gyakorlatilag érdemi vita nélkül sikerül nem egy esetben az országgyűlésben megszavaztatni a javaslatot. És persze felmerülhet a kritikája az én megjegyzésemnek, hogy hát miért nem olvassák végig az országgyűlési képviselők elejétől a végéig a törvényt, azonban tekintve a jogszabályalkotás ütemét, amely az elmúlt időszakot jellemezte, ez néha fizikai képtelenség és lehetetlenség. Utalok itt egyébként például, az pont egy rövid jogszabálytervezet volt, és ott észre is vettük ezt a problémát. Az alkotmányozás során az úgynevezett 4/5-ös szabály, az alkotmány előkészítés során a 4/5-ös szabály hatályon kívül helyezésére. Ez is egy más törvényjavaslatban, egy más tárgyú törvényjavaslatban volt elrejtve. Másrészt utalnék itt arra, és nagyon helyesen és jól fogalmazott, azt gondolom, Balczó Zoltán képviselő úr, amikor egy más törvényjavaslatnak a vitájában kifejtette azt, hogy bizony az új alkotmánymódosító javaslat elfogadása után, amely szerint az alkotmánybíróság ugye a pénzügyekkel, járulékokkal, stb. Összefüggő törvényjavaslatokat, így a költségvetési törvényt, az adótörvényeket, és nem kívánom teljes körűen felsorolni az ide tartozó jogszabályokat, tehát ezeket érdemben gyakorlatilag nem bírálhatja el. Ez pedig azt fogja jelenteni, és ebben igaza volt Balczó képviselő úrnak, hogy ezekbe a törvényekbe bátran be lehet tenni olyan jogszabályokat is, amelyek kényesek az előterjesztő számára, amelyek nem biztos, hogy az alkotmányosság próbáját kiállják, de mivel ebben a törvényben kerülnek elhelyezésre, ezért ezt az alkotmánybíróság nem fogja tudni majd alkotmányossági szempontból megvizsgálni. Éppen ezért tehát úgy gondolom, hogy aktualitása is van, és egyébként elvi dogmatikai alapja is van annak, hogy ezt a valamelyiket legalább a kettő közül, ugye a 15. vagy a 8. ajánlási pont alatt szereplő törvényjavaslatot az országgyűlés támogassa. Én erre biztatnám önöket, és arra kérném a kormány képviselőjét, hogy gondolják meg újra az álláspontjukat, és támogassák ezt a javaslatot. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen. 2 perccel megadom a szót Szilágyi Péter képviselőnek. Köszönöm a szót, elnök úr, csak Bárándi képviselőtársamhoz csatlakoznék a sarátatörvényekkel kapcsolatban. Én úgy gondolom, hogy ezeknek a sarátatörvényeknek nem az a legnagyobb problémája, hogy a képviselők nem tudják áttekinteni esetleg időhiányában. Sokkal nagyobb hiánynak és problémának tartom azt, hogy a jogkereső laikusok